Ez jó dolog, hogy visszajelzést kap arról, hogy mit csinál, meg mit csinál rosszul, meg mit csinál jól. Lehet, hogy valaki meg jobban szereti otthon egyedül csinálni a saját dolgát. Nekem ez így jó, lehet, hogy vannak emberek, akik így nehezebben dolgoznak. Nehéz, tudod, amikor már eljutsz egy olyan szintre, hogy hallgatod a nagyokat, és meg akarsz, nem is az, hogy meg akarsz mindent mutatni, hanem úgy akarsz játszani, hogy az emberek azt mondják, hogy azt le akarod hozni az univerzumot. Azt mondom minden fiatalnak, hogy a zenébe temetkezzen be, és tényleg, hogyha van több szabad idejük, akkor a zenével foglalkozzanak, mert Magyarország az egy aranybánya, egy gyémántbánya, rengeteg tehetség van, és ne vesszen el. Gyertek, minél több ilyen, használjátok ki az internetet, és hogyha látok egy ilyen tehetségkutatót, akkor gyertek. És ez egy jó dolognak tartom. Olyan tapasztalatokat igyekszem nekik átadni, amiket egyszerűen a helyzetüknél fogva ők még nem élhettek meg. Tehát, hogy egy nagy színpadon hogy kell viselkedni, egy stúdióban hogy kell viselkedni, mik azok a kritériumok, milyen dolgokra kell fölkészülniük akkor, amikor esetleg tovább lépnek azon, hogy már csak hogy nem csak már egy tehetségkutató versenyen vagy ilyenen vesznek részt, hanem hogy mondjam, tehát hogy amikor már kilépnek ebből a körből, és tényleg, mint előadó művész palánták elkezdték boltogatni a szárnyukat. Sziasztok! A Free Life nevű formáció teljesen új, egyedi, egyetlen műfajba sem sorolható zenei alkotást hozott létre. Egy egyszerű népdalból kiindulva alkottak mai modern, izgalmas hangzású zenét. A Melinda, az énekes, ő nagyon jól énekel népdalokat, és akkor gondoltuk, hogy ez az előnyünkre válik majd, és megkértük, hogy énekelj el, többször elénekelt, és akkor kitaláltunk hozzá egy gitártémát. De szerintem szép, meg kicsit csiszolgatunk rajta, mert nagyjából megvan minden, aminek meg kéne lennie, meg is kell lennie. Egyébként a konstrukción agyalunk még, hogy épüljön fel ez, az apró finomítunk, ahol még van egy-két hang, ahova lehetne még valamit, ott még csináljuk. Meg a DJ srác is tök jó dolgokat rak be, szóval tök nagy fúzió, amit csinálunk. Van benne raga, van benne. Hát igazából normális gitárhangok vannak benne, van benne népdal, meg van a ritmusban van egy szambás rész is igazából. Maga a dallam már így belevésődik az egész eszedbe, így a dallam már így benned van, és így nagyon jó érzés. És így a népdaloknak a szövegei azok alapvetően ilyen szerelem, ilyen sírató. Akkor megkaptam a listát, az volt a nevem mellett a zárójában, hogy Zsigri Bálint, dob, kütyük, DJ. Hát igen. Tehát én a kütyük részét vállaltam, mármint hogy viszem. Mindenféle sampling, effektezés, kis scratch, valamint raga. Például, hogyha az ember egy koncerten játszik zenén, és át tudja élni a zenét, akkor meg tudsz vele teremteni egy olyan spirituális beszédet, amit egyébként másképp nem lehetne. Elég szűkszavú vagyok, ezt egy riportban láthatod. De akivel zenélek, azzal tudok kommunikálni. Szerencsére ez nem egy tehetségkutató, ez nem arra megy ki, hogy most